Halló, szép jó napot kívánok, kedves uram! Pap Tamás vagyok a Magyar Telenor Zrt-től. Azonosító számom 72 24 38-as. Kedves uram, egy olyan üggyel való kapcsolatosan szeretnék érdeklődni ön iránt, hogy megkapta SMS-énket a mai nap folyamán. Nem kaptam SMS-t ma még egyáltalán senkitől. Én nem kapta meg. Ez a hisztelen képviselő, ez az öné? Igen. Jó, felhívom figyelmét, hogy beszélgetésünk rögzítésre kerül, kedves uram, ezzel tisztában van. Igen. Hogy szólíthatom? Robi. Kedves Robert, 2 darab SMS fog kapni, hamarosan újra elküldöm az SMS-t önnek erre a hívószámra. Egy örömhírben szolgálok ön felé, kedves Robert. Elmondanám akkor telefonálásom célját, amíg SMS-ünk nem ér oda. Az előbb leegyeztetett hívószám a Telenor Zrt. Szeneccse játékánál egy gépi sorsoláson vett részt, ahol lehetett nyerni különböző nyereményeket, különböző összegeket, kedves uram. Előre tudatom önne, 4. nyertesünként sorsolta ki, kedves Robert, az önhívószámát a számítógépünk. Halló, halló! Igen, itt vagyok. 4. nyertesünként sorsolta ki az a hívószámát a számítógépünk, ahol lehetett nyerni különböző nyereményeket, és kedves ügyfelünkkel különböző ajándékkal kedveskedtünk. Mindjárt mondanám is, betölt számítógépünk, fél perc türelmét kérném, kedves uram, hogy ön mint nyert ezzel a hívószámmal, és hogy miket lehetett nyerni. Jó, kedves Robert? Igen. Köszönöm szépen. Meg is érkezett. A 4. nyertesünként a mai nap folyamán lehetett nyerni, kedves Robert, 25 000 font készpénzgyereményt, 75 000 font készpénzgyereményt, 125 000 font készpénzgyereményt, illetve 150 000 font készpénzgyereményt, fődíjunként pedig 250 000 font készpénzgyereményt, kedves Robert. Halló, halló! Itt vagyok. Van egy rossz és egy jó hírem az ön számára, kedves Robert. Melyikkel kezdjem? Mondja meg ön. Melyik önnek jobb? Mondja meg ön, kedves Robert, Legyen hiszen ön lett a szerencsés nyertesünk. A rossz hírem az, kedves Robert, hogy 4. nyertesünként sajnálatos módon, nem a földíjunkat, de viszont 4. nyertesünként a mai nap folyamán a Telenor Szerencsejáték Zrt-nél nem több, nem kevesebb 125 000 font boldog tulajdonosa lett, kedves uram. Halló, halló, halló. Itt vagyok, igen. Nem hallanám az örömét, kedves én uram. Örülök, csak én ilyen visszafogottan szoktam örülni. Igen? Igen. 125 000 font boldog tulajdonosa lett, kedves uram. Ezt lefixáltam számítógépünkre, ez további kisorsolásra nem kerül, amennyiben ön él a nyereményével. Mit kell ezért tennem? Semmit nem kell. 3 biztonsági kérdést szeretnék önnek feltenni. Arra kérném meg, hogy elsősorban is tisztában van vele, hogy beszélgetésünk hangrögzítése kerül. Igen. Köszönöm szépen. 3 darab biztonsági kérdést tennék fel önnek. Arra kérném meg, hogy igennel és nemmel válaszoljon, jó? Igen. Rendben van, köszönöm szépen. Meg van elégedve a Telenor díjcsomagunkkal? Igen, persze. Köszönöm szépen. Úgy látom, ön egy régi ügyfelünk itt nálunk a Telenor Zrt-en. Kérdeztem önt. Sajnos... Maga a telefonszolgáltatás, meg a net az jó, az 10-es. Jó, köszönöm szépen, kedves uram, erre voltam kíváncsi. A 125 000 való kapcsolatosan, a készpénznyereménnyel való kapcsolatosan, erre is igennel és nemmel válaszolja. Jó, kedves Robert, erre kérném meg. Igen. Bankkártyával, illetve online netbankkal rendelkezik-e? Nem. Semmelyikkel a 2 közül? Semmilyen segítséget nem tud kérni, amire át tudjuk ezt emelni, ezt a 125 000 font készpénznyereményt? Nem, csak postán esetleg. Jó, nézem a további opciónkat. Van egy olyan opciónk, hogy postai úton tudja a Telenor Zrt. Holnapi nap déli és 11 óra között házhoz vinni ezt a készpénznyereményt, de ez regisztrálni kell önmagát. Ezt a regisztrációs kódot egy legközelebbi feltöltőállomáson tudja elvégezni, kedves uram. És ha én ezzel a hangfelvételemmel, azt elfelejtettem, hogy én is felveszem be, melyik a rendőrségre, akkor... Semmi probléma nincsen vele, kedves Robert. Ez eléggé büdös így már, szóval ne haragudjon. Hogy? Hát itt már regisztrál, meg stb. Most, hát regisztrál vagyok a Telenornál, akkor most nem értem, hogy kell még regisztrálnom.
Így van, kedves uram, de a Szerencsejáték ZRT-től hívom ön. De a Telenor Szerencsejáték ZRT nincs, uram. Azzal kezdte, hogy Telenor Szerencsejáték, ilyen nincs. Kedves uram, itt dolgozok évek óta. Igen, azért magántelefonszámot ír ki. A Telenor mindig jelzi a hívószámot, nem magántelefonszámot ki. Kedves uram, én nem szeretnék vitába szállni önnel, nem is fogok, hiszen én itt egy szolgáltató vagyok, igen. Nekem alkalmazások vannak, ami elő van írva, én azt jó, akkor mondja, hogy mit kell tennem, aztán majd meglátjuk, hogy jó? Arra van csak szükségünk, hogy mennyi időn belül tud elfáradni a lehető legközelebbi töltőállomásra. De miért kell elmennem töltőállomásra, azt mondja hogy nekem. A postai futárunk tranzakciós díját megfizesse. Na ez a vicc, látja? De mi az, hogy tranzakciós díjat megfizessek? Mivel, hogy a postai tranzakciós díjáját. De mi? Hát akkor vonják le az összegből, azt annyival kevesebbet küldenek. Kedves uram, mi levonni hozzáadni nem tudunk az összegéből. Na látja, ezért megyek be a rendőrségre, ezért jelentem föl magukat. Mert akkor ez egy csalás. Akkor menjen be. Ez lehet, hogy pár hülye öreget be tudnak szivatni ezzel. Uram. Elmész a faszomba a kurva anyádat. A tiéd, te köcsög, te. Jó, te büdös köcsög, basszam ki anyádat. Na így beszél a telenoros ügyfélszó, ugye? Így beszél. Így beszél, basszam ki anyádat, azt basszam ki a halott sítból. Jó? Vergem anyádba a faszomat. Oda vergem, Robi, jó? Gratulálok, te elkaplak, kitépem a májádat, te csicska, kurva anyádat. Nem jött be, hülye gyerek, nem jött be. Majd az asszonyoknál bejön ez a... Persze, nyugodjál meg. Persze, nem mindenki olyan hülye, mint a te anyád, te barom, aki ilyen cigányköcsögöt szart a világra. Nyugodjál meg. Mondjad még, csak legalább könnyebben megtalálnak. Mondjad még, te teti. Ez a nagy faszmát be fog ragadni az asszonyodnak a seglukába, a baszaros seglukába, jó? Mondjad még, te drága, mondjad. Na, majd hívlak. Szeretlek, drágám, szeretlek életem. Imádlak, szorkollak. Szia. Szedd vissza a paszt a szádba, szia. Felülről,